És itt vagyunk a vasútban. Így van. De vegyél már föl minket is, hogy itt vagyunk. Fordítsd már hát, hogy itt vagyunk mi is. Nem Indulunk. tudod az ujjaddal tekerni, akkor nem tudsz. Indulunk. Indulunk-e? Apuka. Figyelj, csüli kemény. Jó, hülyes indultak. Szia, Szaki! Jaj, bocsika! Ott fogunk lemenni. De mindjárt. Marha gyorsan! Most indul a tuti! Tedd le. Nem teszem el, de hogy teszem. Jó, elég volt, Anika. Itt a bácsi. Kakapisi? Szia, nincsen! Nagyon zsíros!